Sziasztok, és nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Én Hak Dominik vagyok, ez pedig a harmadik űr vallásokkal és egyházakkal foglalkozó videósorozata. A mai adásban Gautama Siddhartha életét fogjuk megnézni. Terveim szerint a videó megnézését követően már rendelkezni fogsz egy átfogó képpel a buddhizmus alapítóját illetően. Kezdődjön tehát az objektív és informatív videó Gautama Siddhartháról. A nézéséhez kellemes időtöltést kívánok. Tartsatok velem! Történetünk az ősi India északi részén, a mai Nepál területén kezdődött. Több mint 2500 évvel ezelőtt. Pontosan nem tudni mikor, de ebben az időben megszületett Gautama Siddhartha, aki Buddha néven vált ismertté az egész világon. A védikus kori Sákya király Sudhodana és felesége Maja férfi örökösre vágytak, hogy az utódlás biztosítva legyen, azonban eleinte akadályokba ütköztek. A hagyomány szerint a királynőt később álmában meglátogatta egy nagy, fehér elefánt 6 agyarral. A papok úgy tartották, ez egy reményteljes jel, hogy az uralkodó nő végre terhes, és hogy a fiát hatalmas vezetőnek szánta a sors. A várandóság során 4 déva, azaz isteni lény őrizte a magzatot. 10 hónap múlva a királynő a Lombini kertbe tett utazása során egy gyönyörű szálafa ágaiba kapaszkodva hozta világra Siddharthát. Újszülöttként csodás módon rögtön 7 lépést tett a legendák szerint, melynek nyomában lótuszvirágok nőttek, majd azt mondta: én vagyok a világ vezetője, én vagyok a legjobb a világon, én vagyok az első a világon. Ez az utolsó születésem, most már nincs többé mássá válás. A csecsemő rendkívül szép volt, és úgy tűnt, hogy ragyogó aura vette körül. Siddhartha születésének dátumát különböző kultúrák különböző évekre datálják. Többnyire Asóka király koronázásához mérték. Azonban a sokféle kronológiai keretrendszer miatt Buddha életével kapcsolatban más-más adatok jönnek ki. A Theravada dokumentáció például időszámításunk előtt 563-ra teszi, míg modern számolások az 5. századra. Abban viszont megegyeznek a kalkulációk, hogy Gautama Siddhartha megközelítőleg 80 évet élt. Nos, a gyermekhez több bölcset hívtak, hogy a királyi párt felvilágosítsák a sorsáról. Ezek a bölcsek majdnem mind ugyanazt jósolták, vagyis, hogy Siddhartha előtt 2 út áll. Vagy király válik belőle, vagy elindul a felvilágosulás útján. Azonban volt egy bölcs, aki a gyermek megvilágosult Buddhává válását jósolta. Az ő neve Kaundinya volt. Ekkor tudatosult a királyban Sudhodanában, hogy Siddhartha meglehet, hogy nem az az örökös lesz, akire mindig is vágyott. Ezért a kis Siddhartha herceg távol nevelkedett a külvilágtól, mivel apja attól tartott, hogy a végzet hívása elviszi a fiát. Különböző évszakoknak megfelelő palotákban lakott, kék, fehér és vörös liliomos medencékkel. A természet minden viszontagságától óvták, és kizárólag hölgyek szórakoztatták őt. Minden öregedő vagy megbetegedő szolgát elküldtek mellőle. Így sosem szembesült a szenvedéssel és a halállal. Mikor idősebb lett, több hercegnő kezét is felajánlották neki, azonban ő a másik legfőbb nemesi család lányát, Jasódarát választotta, aki nem mellesleg az unokatestvére volt. Érdekesség, hogy a hagyomány szerint ugyanazon a napon születtek, és 16 évesen keltek egybe. A király 3 pompás palotát ajándékozott az ifjú párnak. Nem sokkal később Siddharthának és feleségének egy egészséges kisgyermeke született, akit Rahulának neveztek el. Ez a név békjót jelent. Sudhodana király megnyugodhatott, mivel utódlása biztosítottnak tűnt, s végre megengedte fiának, hogy kilépjen palotája falai közül. Az immáron 29 éves Siddhartha felfedezhette leendő királyságát, de útvonala gondosan meg lett válogatva, hogy ne láthassa a világ nyomorúságát. Azonban még így is megesett, hogy ő találkozott egy emberrel, aki egy olyan súlyos betegségben szenvedett, amelyet addig még soha nem látott.
Megijesztette a gondolat, hogy a számára kedves emberek is hasonlóan szenvedhetnek. Ekkor kezdett el az élet végességén és a halál elkerülhetetlenségén gondolkodni. Siddhartha gyötrődött. Nem tudta, hogyan tudnak az emberek megbirkózni a halál lehetőségével, amely mindig ott leselkedik a sarkon. Ekkor találkozott egy hajléktalan férfival, aki szegénynek látszott azonban, de ennek ellenére lelke tele volt bizalommal és békével. A herceg beszélt a hajléktalan, aszkéta emberrel, és megtudta, hogy ő önként lemondott a kényelmes életéről, hogy megszabadítsa a lelkét a világ szenvedéseitől. A palotába visszatérve Siddhartha herceg folyton az aszkéta szavain gondolkodott, majd feltárult előtte a végzete. Fel kell adnia a luxust és élvezeteket. Spirituális küldetésre kell indulnia. Siddhartha apja elől rejtőzve menekült, hogy megkezdje önismereti küldetését. A herceg felhagyva fényűző életmódjával útnak indult. Sejem ruháit egyszerű ruhákra cserélte, mint amilyen az erdőben élő emberekéi. Most már egyedül volt, távol a gazdag udvar minden nyüzsgésétől. Elindult a világot járva, hogy megkeresse azokat, akik segíthetnek neki elérni célját. Megtanulta a meditáció művészetét a Sankhya Álára Káláma mestertől, és tökéletesítette a semmi birodalmának technikáját, mely során elméje el tudott szakadni az anyagi tudatosságtól, és csak a végtelent érzékelte. Bár ezt a leckét értékesnek tartotta, még mindig úgy gondolta, nem ez a válasz, amit keresett a megvilágosodáshoz. Ekkor kezdett el meditálni Udaka Rámaputta Zain remetével, kinek technikái javították az önreflexióját. Az ifjú Gautama nagyra értékelte a leckét, de megegyezte, hogy bár hasznosak, nem elégségesek. Siddhartha ezután elindult Magadába, ahol aszkéták gyűltek össze, hogy együtt meditáljanak. Ők is lemondtak az élet kényelmeiről, és egyszerűen éltek. Amikor megfigyelték az újonnan érkezett elkötelezettségét, ahogyan átadta magát a napi gyakorlatoknak, az aszkéták biztosak voltak benne, hogy Siddhartha az, aki megtalálja velük a megvilágosodást. Siddhartha megtanult túllépni a szenvedésen, amit a fájdalom és az éhség miatt érzett. Teljesen uralta testét és érzékeit, illetve semmi nem tudta megzavarni. Alig evett már valamit, és így egyre vékonyabb és gyengébbé vált. Ez az időszak a 6 éves böjt néven vált később ismerté. Azonban észrevette, hogy a gyengesége több kárt okozott neki, mint hasznot. Távol tartotta őt a teljesség útjától, mivel még a gondolkodását is akadályozta. A legenda szerint a böjtjének úgy vetett véget, hogy elfogadta egy parasztasszony étel felajánlását. Ennek következtében az aszkéták megvetették őt. Azt hitték, hogy feladta az általuk igaznak tartott út követését. A nagy böjt után Siddhartha elgondolkodott, és rájött, hogy a szélsőségek nem hasznosak, és hogy a középutat kell keresni. Úgy vélte, fontos megtalálni az egyensúlyt, mind a lelki gyakorlatokban, mind általánosságban az életben. Évekig tartó vándorlás és tanulás után Siddhartha egy gyönyörű fügefára bukkant, amely bodhifaként vált ismerté. Siddhartha leült az árnyéka alá, és elhatározta, hogy csak akkor áll fel, mikor már megtalálta a megvilágosodást. Így hát leült, és arccal kelet felé fordult. Siddhartha leült az árnyéka alá, és elhatározta, hogy csak akkor áll fel, mikor már megtalálta a megvilágosodást. Így hát leült, és arccal kelet felé fordult. Mikor elkezdte a meditációt, a világ szellemei őrültek. Azonban a démonok nem engedték, hogy az egyszerű halandó megtörje az anyagi világhoz kötő láncokat. Mara, a vágy és a csalás démona megjelent, hogy eltérítse őt a céljától. Minden módon megpróbálta megkísérteni őt. Gyönyörű nők látomásait hozta elő, és erőszakos jelenetekkel próbálta elterelni a figyelmét. Azonban sem a félelem, sem a Mara által kiváltott vágy nem hatott rá. Mara kihívta Siddharthát, hogy találjon valakit, aki kiáll mellette, tanúsítva a megvilágosodáshoz való jogát. Mire ő megérintette a földet a kezével, jelezvén, hogy maga a föld a tanúja. Majd egy teliholdas éjszakán Siddhartha legyőzte a tudatlanságot és a szenvedést, miután felidézte előző életeit. Megértette a születés és halál körforgását, ami a karmának megfelelően történik,
és végül megragadta a 4 nemes igazságot, ami a szenvedés megszűnésének útja. Napkeltekor végül elérte a megvilágosodást, és Buddhává vált. Majd teljesen felébredt meditációjából. Megértette a valóság természetét, a szenvedés gyökerét és a felszabaduláshoz vezető utat. Még hetekig a fa alatt maradt, hogy elmerüljön és elmélkedjen tapasztalata mélységeiben. Miután elérte a nirvánát, Buddha úgy döntött, hogy megosztja tudását a világgal és vándorolni kezdett, terjesztve tanításait. Azt a célt tűzte ki maga elé, hogy tanításain keresztül segítsen másoknak, hogy megtalálják a szenvedésből a kivezető utat. Tudta, hogy a legtöbb ember nem volt felkészülve arra, hogy ilyen tudást befogadjon, és továbbadja azt. Ezért olyanokat keresett, akik alkalmasabbak voltak arra, hogy elfogadják tanításait. Így visszahívta aszkétikus társait. Ők kezdetekben gyanakvással fogadták, mert azt hitték, hogy korábban már feladta küldetését, mikor abba hagyta a böjtöt. Azonban hamarosan rájöttek, hogy az előttük álló ember már nem ugyanaz volt, mint akkor. Békés, szeretettel és együttérzéssel teli energiát árasztott. Buddha végül visszatért hazájába, és újra egyesült a családjával. Hosszú évekkel később a 80 éves Buddha kijelentette, hogy itt az ideje felkészülni arra, hogy elhagyja ezt a világot és elérje a parinirvanát. 2 virágzó szálafa között lefeküdt. Utolsó utasításait adta, és mély meditációba kezdett, utoljára belépve a nirvanába. Testét elhamvasztották, ereklyeit szétszórták és szent emlékművekben helyezték el, amelyek a tisztelet helyeivé váltak. Azóta a buddhizmus az egész világon elterjedt. Különösen Kínában, Japánban és Koreában, ahol számos buddhista iskola és hagyomány alakult ki. De mindegyik a Buddha által tanított alapokat és tanításokat követte, megmutatva az utat a keresők számára. A videó végéhez értünk. Őszintén remélem, hogy a bemutató elnyerte a tetszésedet és a hasznodra vált. Köszönöm, hogy velem tartottál. Amennyiben tetszett a videó, kérlek iratkozz fel, lájkold, valamint oszd meg a barátaiddal, ha érdekesnek találtad. További kellemes napot kívánok. Sziasztok!